Jó napot! Jó estét! I depend on the help. A fordítómtól függök. So tonight we're going to get into the problem of allergies. Tehát ma este az allergiáknak a kérdésével foglalkozunk. Now, some people, I don't know if it would be 5 or 10% of the population, know they have allergies. Egyes emberek, ez körülbelül a lakosság 5-10%-a lehet, ők nagyon jól tudják, hogy van allergiájuk. But a whole lot of people, way more than 50%, have allergies and don't know it. Nagyon sok ember, ez 50%-ot is elérheti, nem tudják, hogy van ilyen allergiás problémájuk. One of the labs that does testing for allergies says that in their studies of people, over 90% of the population have allergies. Egyik ilyen labor, ami ezzel foglalkozik, azt mondja, hogy a lakosság 90%-ának van valamilyen allergiás problémája. Now, you may say, well, if you don't know you have an allergy, then what's the problem? It doesn't bother you. Valaki erre azt mondhatná, hogy ha nincs allergiám, vagy nem tudok róla, ez miért lenne probléma, ez engem nem zavar. Well, actually, the person doesn't know that their life should be much more free of complaints and with better energy, better well-being. Ez az ember is talán nem tudja, hogy az élete sokkal szabadabb lenne, sokkal jobb egészségnek örvendene, ha nem lennének ezek az allergiák. And so there are people, like one family where several are allergic, and they've been tested and found to have allergies. Tehát vannak in one family. Tehát egy családban lehet olyan, hogy vannak emberek, akiket megvizsgáltak, és vannak allergiás problémáik. But say a father in the family, and I've read about this, a father didn't think he had an allergy. Az apa ebben a családban nem is gondolja, hogy neki is lenne allergiája bármire. But since the rest of the family were doing the testing and were doing better, he decided to have a test. De mivel a család többi része megcsinálta ezeket a teszteket, hát ő is eldönti, hogy ugyanígy letesztelteti magát. So they did the test and found that he actually did have. Ez történet egyébként. Tehát ő is megcsináltatta ezt az allergiás tesztet. And they found several allergies, and he eliminated the foods that he was allergic to. Jó néhány allergiát találtak nála, és kiiktatta azokat az élelmiszereket az étrendjéből, amelyre allergiát mutatott ez a vizsgálat. And when this father did that, he was surprised at how much better he felt. És amikor az apa ezt elvégezte, megtette, azt fedezte fel, hogy sokkal jobban érzi magát utána. Before doing the testing, he thought that was just the way his life was. A teszt vizsgálat előtt úgy gondolta, hogy az élete ilyen, hát ez van, amilyen egészségi állapotban volt. Didn't realize how well, how peaceful, how enjoyable his life could be. Fel azt, addig nem tudta, hogy mennyivel békésebb vagy kellemesebb élete lehet allergiák nélkül. So we want to first of all think of someone who has what we think of an average allergy being like. Most először megnéznénk azt, hogy milyen egy átlagos allergia. Let's say that the person it comes to the springtime of the year and there's pollen in the air. Tegyük fel, hogy ugye jön a tavasz, pollen van, tehát virágpor van a levegőben. And so he starts sneezing. Ez a személy elkezd tüsszögni. The eyes are tearing. A szeme elkezd könnyezni. And often there are dark circles under the eyes. És megjelennek ilyen barna körök a szem körül. The person is in no doubt about him having allergies.
És It's very ilyenkor clear. nem kérdés az, hogy allergia van jelen. And so, if it's pollen, És ugye, hogyha pollen van jelen, tehát virágpor, one might say, well, let's avoid the pollen. akkor valaki erre azt mondaná, hogy akkor el kell kerülni a virágport. And so one can put air filters in the house to try and get rid Fel of all lehet the szerelni pollen. ilyen légszűrőket a házba. Of course, as soon as he gets outside, he's going to have the reaction again because it's in Persze, the ha air. kilép a házból, hát megint csak ott lesz az allergiás reakció. If he wants to avoid the allergy, he'd have to go to live in Africa. Hogyha el akarja kerülni az allergiát, akkor el kell menni Afrikába. So, there must be a better way to handle this than that. Tehát kell lennie egy jobb megoldásnak ehhez képest. There is actually a division. Two kinds of allergies Van are egy present. felosztás, kétféle allergia típus létezik. One is an allergy to something that gives a quick reaction. Az egyik típusnál az van, hogy egy azonnali reakció jelenik meg. It doesn't have to be to something in the air, it can be to a certain food. Nem föltétlen levegőben lévő dolog okozza az allergiát, lehet ez az ételbe lévő összetevő. At a center that I was working at years ago, Egy életmód központban, ahol én is dolgoztam évekkel ezelőtt, a new patient came jött egy új beteg, and was having her first meal, és ugye ott volt az első étkezésre került sor, and started having the reactions I just mentioned about sneezing and és megjelentek nála a Feeling her throat reakciók, tightening elkezdett up. tüsszögni, her throat starting to tighten up. And it was a bad reaction. torkába is egy szorító érzés jelent meg. And she asked, do you have sesame in this food? És Sesame. megkérdezte, hogy van ebben az paste? ételben szezámmag? And we checked, and yes, there is some És hát sesame there. So, ellenőriztük, hogy utána néztünk, says I és always hát I have tényleg to volt benne. avoid sesame. I get a bad reaction. És ő mondta is, hogy neki el kell kerülnie a szezámmagot, mert arra Now, even though her ilyen reaction reakciók was jelennek. bad, Ugye ez egy súlyos reakció volt, she had one big advantage, and that is she knew what she was de egy allergic nagy to. előnye volt, hogy ő azonnal tudta, hogy ez And van. at home, of course, she always avoided it. Otthon persze mindig elkerülte a szezámmagot. Unfortunately, we didn't have that news ahead of time. Sajnos mi ugye ezt nem tudtuk meg időbe. But a person that has that rapid reaction, they know what Ez egy causes gyors it. reakció, ilyenkor az a személy tudja, hogy ő mire allergiás. It usually happens within minutes. Ez általában perceken belül megtörténik. Sometimes within seconds, less than a Néha minute. másodpercek is elegendőek A rá. person with a bad reaction to pollen, when they step outside, right quickly, they're Ugye valaki például Sneezing and virágporra tearing. allergiás, csak elég, ha kilép az épületen kívülre, azonnal elkezd tüsszögni, tehát gyorsan megjelenik a reakció. now that immediate, that fast reaction is very different than Azonnali vagy gyors reakciókhoz képest from another kind of reaction that is also allergic, van egy másik fajta reakció, ez is allergia, but it takes hours to de itt develop. órákra van szükség, hogy megjelenjen ez a tünet. Because it takes hours, sometimes 4, 6, 8 hours, Néha 4, 6 vagy 8 órára is szükség van, the person doesn't identify what causes it easily. ezért ez a személy nem tudja beazonosítani, hogy mi is okozta az allergiás tünetet. It could have been what was eaten, a food that was De eaten. lehet, hogy az okozta, amit megevett, But usually by the time 6 hours have gone by, people have eaten many things. de mire 6 óra eltelik, hát az emberek addigra sok mindent megehetnek. And so they don't know which of those Nem caused fogja it, tudni, hogy or mi okozta az maybe a ételek meal között. before the one they're Vagy taking lehet now. egy előző étkezés okozta ezt a reakciót. Now, these reactions are the ones that are fast are different even in our body in terms of the kind of substance that's giving the reaction. This fast one is very different from the slow one. Tehát ez a két reakció nagyon különbözik, még azok az anyagok tekintetében is, amik a reakciót kiváltják. So I'm hoping you'll be patient with me to present a little bit
of what's going on in the body. It's actually molecules that our immune system Remélem, hogy makes. lesz majd türelmük ahhoz, hogy meghallgassák, hogy elmagyarázzam, hogy mi is történik itt a testünkben molekuláris szinten. And so we use some abbreviations to show this. Ilyenkor rövidítéseket szoktunk használni. So, first of all, we're going to give a name to the substance that causes the reaction. Először tehát nevezzük meg azokat az anyagokat, amik az allergiás reakciót kiváltják. We mentioned sesame, did that for one tehát már a person. szezánmagot. And we mentioned pollen, can do it for someone Említettük else. már a virágport is. It can be one of many dozens of things that cause the reaction. És több tucatnyi dolog lehet, ami ilyen reakciót vált ki. And the medical term that's used is antigen. Erre az orvosi szakkifejezés, amit használunk, ez az antigén. And they abbreviate that AG. És ezt AG-vel szoktuk rövidíteni. So that represents whatever it is that's bringing about the reaction in the person. Ez tehát arra utal ez a rövidítés, hogy mi okozta az allergiás reakciót. Now, this antigen to cause a reaction Ahhoz, hogy ez az antigén allergiás reakciót váltson ki, somehow it must have gotten not only inside his digestive system, but it must have come into contact with blood or other fluids in his body. nem csak, hogy be kell jutnia a testünkbe, hanem kapcsolatba kell kerülnie valamilyen testfolyadékkal, például a vérrel. So it comes in contact with the immune system, És így kapcsolatba kerül az immunrendszerrel, and the immune system of our body is set up so that it fights against anything foreign. és az immunrendszerünk úgy épül fel, hogy minden ellen felveszi a harcot, ami idegen. In the bloodstream it wants only the things that belong to the body. És az immunrendszer a vérben csak azokat az anyagokat szeretné látni, ami tényleg a testünk részét képezik. So no foreigner at all. Tehát idegenek itt nem megengedettek. If Romania were like the immune system of a person, Hogyha most Románia volna az immunrendszere egy, I as a foreigner would be killed quickly. akkor engemet azonnal elpusztítanak. But Romania is not like that. Idegen vagyok. De Románia persze nem ilyen. Okay, so the antigen then comes in contact with Az antigén the immune system, kapcsolatba kerül az immunrendszerrel, and once the immune system has recognized this is a foreign substance we don't want, és ha mint az immunrendszer tehát felismerte, hogy ez egy olyan anyag, amit nem szeretnénk itt látni, it makes a chemical that attaches to the antigen. létrehoz egy anyagot, egy kémiai anyagot, ami hozzá kapcsolódik ehhez az antigénhez. Sometimes the chemical made by the immune system is called an antibody. Ezt az anyagot, amit az immunrendszerünk hoz létre, ezt antitestnek hívjuk. But when you get into more detail studying it, the term that is used is immunoglobulin. Még konkrétabban ezt az anyagot immunoglobulinnak hívjuk. So it's telling you it's the immune system, Tehát ez ugye utal arra, hogy az immunrendszernek a része, a globulin is a protein. és a globulin pedig ugye egy fehérje. It's kind of a complicated molecule. Ez egy elég összetett molekula, And this molecule is now able to recognize the shape of the molecules in the antigen. és ez a molekula képes felismerni az antigén molekula formáját, And it will attach onto the antigen. és hozzá kapcsolódik ehhez az antigénhez. They become almost like one molecule. És összekapcsolódnak olyan módon, hogy szinte egy molekulát alkotnak. And this together is a complex called an immune complex. És ez így együtt azt a nevet kapja, hogy immunkomplex. And it's quickly eliminated by the body. The liver takes És this, a gets testünket rid of it. gyorsan eltávolítja a máj And so segítségével. it causes no trouble. És így már nem fog több bajt okozni. Even though the person has a kind of immune reaction to it, an allergy in a way, Akkor is, ha a testünk erre reagált, és hát van egy immunreakció, but it's not at the point of causing symptoms.
problems. de ezzel nem okoz tüneteket. So at this low level, the person doesn't know he has the allergy. Ezen a szinten tehát ez a személy nem tudja, hogy neki allergiája van. For it to cause the reaction that we mentioned about like sesame seed or the pollen in the Ahhoz, air, hogy reakció jelenjen meg, ugye ahhoz kell a pollen vagy a szezámmag. that happens when there is so much of this Ez akkor következik be, hogyha ebből már olyan sok van, that the liver can't get rid of it fast hogy a enough. máj nem And so tudja it gives ezt elég problems in your gyorsan body. eltávolítani, és ezért bajt fog okozni. Now, we want to go back to this issue of some reactions are fast. Most visszatérnék az a kérdéshez, hogy egyes allergiás reakciók tehát gyorsan jelennek, And some are slow. és egyesek pedig lassan. Now, there are different varieties of immunoglobulin. Különböző immunoglobulinek is léteznek. We won't go through all the names, Nem fogunk most végighaladni az összesnek a nevét, but I'm going to give you at least 2 names, maybe 3 de here. legalább 2 vagy 3 szeretnék megadni. If you were to study a book of immunology, Hogyha esetleg ezt valaki könyvbe tanulmányozná, one of the things you'd learn is immunrendszerről about this IgE, akkor ezzel is antibody, fog találkozni, immunoglobulin. ez az IgE antitestek. and this is the fast-acting one. Ezek tehát a gyorsan megjelenő allergiák. When the person has an allergy to pollen, Valaki például a virágporra allergiás, the body is all set to react against that pollen. It has a lot of these immunoglobulins along the nose, akkor a testünk sinuses. erre reagál, például az orrban, vagy a melléküregekben, arcüregekben találhatóak ezek az immunoglobulinek, ez az IgE típus. Another kind Egy másik típus, is the slow reacting one, amely a lassú reakcióban G. vesz részt, ez az IgG. And each of these is a little different in its form, Ezek tehát különböznek egymástól a formájukat, in its illetően action, a működésüket tekintve is, and also where it tends to be more concentrated. és Where they're a little different in where they're concentrated. This one is more in blood. és abban is különböznek, hogy melyiknek hol mekkora koncentrációja. Ez az utóbbi például a vérben található. We mentioned this one can be concentrated in the respiratory pathways Az more, előző although it is pedig, in az blood too. IgE pedig inkább a légutakban van nagyobb számban, nagyobb koncentrációban. So this is the fast one, És az első az, ami a gyors reakcióban and if vesz a részt. person has this kind of an allergy, the person És usually ha ez a knows fajta what causes it. allergiánk van, akkor rögtön tudjuk is, hogy van, mert ez gyorsan jelenik meg. But that same person, when you check them out with testing, Hogyha ezt a személyt megvizsgáljuk, tehát allergiás teszteknek you megvizsgáljuk, often find out they also have many of these slow ones too. akkor azt találjuk náluk, hogy ez a lassú típusú allergia is jelen van. Now, this is where we need to explain something about the slow ones. We said the person usually does not know that he has Itt ugye those. ezt még meg kell magyaráznunk, hogy a lassú allergiás reakcióknál lassan jelennek meg, ezt a személy nem tudja, nincs tudatában. It often doesn't cause problems in the airways, so not sneezing and Mert so on. hogy nem okoz problémákat a légutakban, tehát nem jelenik meg például tüsszögés. It's less easily recognized because of that. It's the things like stomach troubles, even mental Nehezebb ezeket problems. felismerni. Lehet, hogy hasfájásként jelentkezik, vagy fejfájás formájában. Now, when the person in his life Amikor goes, valaki éli az életét, he's going to have these immune complexes of both types. akkor ezek az immunkomplexekből mind a két típus megjelenik. The IgE one, if he's having an allergy that he recognizes, Tehát az IgE is, hogy ez az a típus, ahol ennek tudatában vagyunk, felismeri az a személy, hogy allergiája so van, these two immune complexes És a are másik going is. to be in the blood. és ezek mind ott vannak a vérben. And you could say that the liver has just so much capacity És to handle kimondható those. az is, hogy
a máj csak egy bizonyos mennyiségben képes ezeket kezelni, eltávolítani. Let's say that we're representing here the capacity of the liver to process these. Most a májnak a képességét ezzel a pohárral próbáljuk ábrázolni. And when it processes them, then it gets rid of them. Tehát amikor fel tudja dolgozni ezeket az anyagokat, akkor kiengedi ott alul. Now these keep on coming into the body. Ezek folyamatosan jönnek a The person testünkbe. is eating food that he has some Ez a reaction személy to. különböző ételeket fogyaszt. Maybe some of these allergens in the air are also coming in. Akár ott vannak a pollenek, a levegőben lévő allergének is bekerülnek a szervezetébe. But it won't cause a problem until the level gets way up here. De ezek nem okoznak problémát addig, amíg ez a szint el nem jut oda a tetejéig. Let's say the person has been going through winter time. Tegyük fel, hogy most téli időszakban vagyunk. So there's no pollen in the air. És ilyenkor nincsen virágpor. So this level, the amount of these complexes is going to be down here. Akkor ezeknek a komplexeknek a szintje csak ezt a pontot éri el. And the liver is processing them and getting rid of them. És a máj ezeket fel tudja dolgozni, és ezektől meg is szabadul, tehát eltávolítja őket a vérből. And then springtime comes. És most jön a tavasz. And many of us are very happy. There's És more, hát ennek azért legtöbben örülnek. it's warmer outside, Melegebb van, there's more sunshine, több napfény van, but the poor person suffering an allergy, de azok ooh. a szegény emberek ugye allergiától szenvednek. And so what happens to him is he's going to És overflow hát here. következő történik, ugye, hogy egy ilyen It's túlfolyás going to jön létre. overflow into symptoms. Ez pedig a tüneteknek a megjelenése. These complexes are in the bloodstream and they actually Ezek a affect komplexek, blood tehát flow ott vannak a vérben, and the reactions the person gets. és ilyenkor már megjelennek a reakciók. Now here is the very interesting thing. És itt van egy nagyon érdekes dolog. For most people it's not just one A legtöbb embernél nem csak antibody or one kind egy of. ilyen antitest, vagy egy ilyen komplex jelenik Instead, meg, you have this added one at springtime, hanem ott van, ugye ez is hozzáadódik tavasszal, but he probably already had more than one of these de reactions that he nagyon didn't know valószínű, about. hogy ez a típus is ott van, és erről ő nem tud. Let's say this is number one. Jelöljük meg ezt például egyessel. One of these immunoglobulin G Az egyik reactions. ilyen immunoglobulin, IgG, az egyes típus. And here's a second one of the IgG. És itt van egy második, ugyanebből a típusból. And then, when the spring came, És most pedig jön a tavasz, you've got these IgE ones that are added in, és most jön az IgE típusú allergén, ami ez is hozzáadódik a and the pohárhoz. liver can no longer handle all És this a máj ezt nem tudja többé amount kezelni, nem tudja feldolgozni. of new immune reaction that has to be gotten rid of. Ezeket az immunreakciókat, tehát amitől hát meg kellene szabadulnia. Now, yes, it'd be nice if we could get rid of the pollen. Jó lenne persze, hogyha valahol a virágport el tudnánk kerülni. But we already talked about that. That's difficult. Erről már beszéltünk, ugye, hogy ez nehéz. You know, even though you can do it in your house, maybe it's going to be hard if you're going to walk Házunkban azt outside. megtehetjük, de hogy kimegyünk a szabadba, hát ez lehetetlen. But De if we could find out what these antigens are that have caused these hogyha problems, megtudjuk azt, hogy mik ezek az antigének, amik itt vannak alul, and we could stop the person from exposure to these antigens, és ha ezeket el tudjuk vonni ettől a betegtől, then we would be személytől. rid of these, Tehát ezeket akkor kivontuk, and kivettük, the one that was added at the end may be easily handled, so it wouldn't és cause amit a problems. végén adódik még hozzá a pohárhoz, azt már könnyen tudja kezelni a testünk. I hope we're following what we're talking Remélem, about. hogy sikerült Is ezt that clear? követni. Okay. Now, these IgG
that are the first ones here, and it could be more than two, it could be 5, 6, 8. Ami az első és a második, Those ones are often allergies to foods, ezek gyakran ételallergiák, but slow allergies to és foods. ezek lassú allergiatípusok. The lady that I mentioned that had the reaction to sesame seed, Az a hölgy, akit említettem önöknek, aki szezámmagra volt allergiás, her reaction was an IgE type, az ő reakciója az egy IgE típusú and so she reakció. knew about it. Ő tudott róla. But she probably had IgG like many people De do. valószínűleg neki is As volt well. a másik, az IgG típusú allergia. So what we're going to concentrate on now is finding out what food allergies the person has and trying to treat those. Tehát most arra koncentrálunk, hogy milyen ételallergiák lehetnek egy személynél, és hogyan lehet ezektől megszabadulni. Now, Hogyan kezeljük ezeket. did I take off the top of this? Maybe I put it in my pocket. It's clear that if we could get rid of the antigen, Ez világos, hogyha az antigént ki tudjuk iktatni, you know, if you got rid of all those antigens, ha mindegyiket ki tudnánk there iktatni, would be no allergy. akkor nem lenne allergia. And the person that has an allergy, like the pollen, he knows that. És akinek ugye például pollen allergiája van, ő is tudná. But now of these antigens De ezek az antigének, this one here, the one that's causing the IgG one, the slow one, the person does not ami tehát know az IgG-vel kapcsolódik össze, ezek a lassú típusú what are those allergiák. things that are causing the reaction. In fact, he's unaware that he has those allergies. Mik ezek? És hát ezt ugye legtöbben nem tudják. The reason that they first discovered this was in lab testing. Ugye az első módja ennek, hogy ezt valaki felfedezze, vagy megtudja, There's two ways they can ez test for it. laborvizsgálat. És ennek kétféle módja van. They can do a test on the skin, Lehet bőrvizsgálatot or they végezni, take a needle with a little bit of the substance, so you're testing for the allergy, és ez úgy történik, ugye, hogy And they egy tűnek a scratch on the hegyére skin. helyeznek valamilyen allergént, and then they look and see whether the skin reacts with és ugye ott inflammation. megszúrják a betegnek a bőrét, és hát nézik, hogy milyen reakciók lépnek. But another way that works pretty near as well is just taking a sample of blood, Egy másik módja az allergiás vizsgálatoknak, hogy vért vesznek a and then they betegtől. have fancy blood testing in which És they vannak hát ilyen nagyon különleges check whether the blood tesztek, has vizsgálatok, the immunoglobulins that are megnézik against the substance. az immunoglobulineket, hogy milyen anyagokra lép fel allergia. Now, there's something that is very important here about these hidden allergies. És van egy nagyon fontos dolog, ezekkel a rejtett allergiákkal kapcsolatban. There is one food Van egy étel, that causes not just some reaction, but over half of amely the nem allergic csak néhány reactions humans esetben have. okoz allergiás reakciót, hanem akár 50, how many? It causes about 60% Az of human allergiák reactions. 60%-áért felel. And so it's of interest to know what is that food that causes so much trouble. Nyilván ez But érdekelni fog bennünket, hogy mi okozza ezt a problémát, hogy milyen étel lehet ez, ami ilyen sok problémát almost okozhat. nobody knows they have that allergy because it's És slow. szinte soha senki nem tud erről, mert hogy lassan jelenik meg a reakció. The antigen causing that slow reaction Az az antigén, ami ezt a lassú reakciót okozza, is cow's milk. ez a tehéntej. It's not everything that's in the milk, but it's the proteins in the milk. Tejnek itt most nem minden összetevőjére gondolok, hanem a tejfehérjére. And if you take away the fat from Hogyha cow's kivesszük milk and the water, a zsírt, meg a vizet a tejből, there's quite a lot of protein in cow's milk, and it's ugye proteins elég that sok give the allergic fehérje van a reactions. tejben, és itt a reakció a fehérjére történik. Now, a lot of people, quite a few people, don't Nagyon sok use ember cow's milk. Some do, but many people don't nem drink használ cow's milk. tehéntejet. Van, aki igen, de nagyon sokan nem használnak tehéntejet. But they use products from cow's milk. De használnak tejtermékeket. Cheese, Például sajtot, yogurt, joghurtot,
And I here want to mention that És these itt szeretném reactions, azt megemlíteni, hogy ezek a reakciók, these reactions of the immune system is extremely sensitive. ugye ezekről a reakciók el lehet mondani, hogy az immunrendszerünk az rendkívül szenzitív, érzékeny. When the immune system once develops this reaction, Amikor az immunrendszerben megjelennek ezek a it does reakciók, not need a lot of this antigen to bring akkor about a már reaction. nem szükséges túl nagy mennyiség ezekből az antigénekből, tehát ami a reakciót I kíván. mean, just think of a person that has the allergy to pollen. Gondoljunk most arra az esetre, amikor valaki virágporra allergiás. Before the spring, he was fine. A tavasz előtt jól érezte Let's magát. say the house was with filtered air and he didn't have Tegyük any fel, egy trouble. szűrőt is használt, tehát a házba csak szűrt levegő jutott be. He steps out in the spring, Kilép most a szabadba tavasszal, and after a few breaths, és néhány lélegzetvétel után he's getting his reaction. megjelenik az allergiás reakció. How much weight of pollen caused that reaction? Milyen mennyiségű vagy súlyú pollen okozta ezt? Tiny amount. Nagyon-nagyon apró mennyiségről van szó. You know, we're not talking about a gram. Itt még gramokról Thousands se of a gram or beszélhetünk, less. hanem gramnak is csak ezred So részéről. this is the first thing to become clear on. Tehát ez, ami nagyon fontos, hogy ezt When we're világossá talking about tegyük. allergies, we're talking about Amikor very allergiákról tiny beszélünk, amounts akkor nagyon causing the apró, reaction. pici mennyiségekről van szó, amik az allergiás reakciót kiváltják. So, milk Tehát a tej, has actually the protein of milk is in cheese. Cheese, that's a tejfehérje ott van a cheese is sajtban made is. from the protein of milk, basically. Ugye a végében a sajtot And tejfehérjéből of course, that készítik. protein is in yogurt. Ez a fehérje persze ott van a You joghurtban might is. say, well, butter has only the fat Valaki of azt milk, mondaná, hogy a vajba hát csak a zsír van. and so it wouldn't have any allergy reaction. És hát akkor nem lesznek majd allergiás Don't reakciók. trust in that, De ebbe se bízhatunk. because a few molecules Mivel néhány molekula of this can bring about the reaction. is előidézheti a reakciót. So that means all dairy products, all milk products are going to be high on the list of what we Tehát az suspect is összes causing this. tejtermék a lista legelején található, ugye amikor hát keressük, hogy mi az, ami gyanús, ami ezeket a reakciókat okozhatja itt rejtett módon. What we could say here is that these substances, Amit like milk elmondhatunk, products, are sensitizing the immune Ezek system. az anyagok túl érzékenyé teszik az immunrendszert. They're making the immune system ready to react És fast. hát készségessé teszik az immunrendszert arra, Whereas if we got rid of this, a reakciót kiváltsák. then this last one being added would be no problem. Hogyha csak ez az utolsó jelenne meg, akkor nem lenne probléma. Okay, now human allergies are not just to cow's milk. Persze a There's other things that cause allergiák nem reactions. csak a tehéntejt váltja ki, But we just said over half of human allergies de elmondtuk are azt, to hogy az dairy allergiáknak a több mint a fele a tejjel kapcsolatos. and because the reaction is slow, the person doesn't know it. És mivel a reakció lassan jelenik meg, ezért az a személy nincs ennek tudatában. When was it we started? Around 6:05. We should finish around 6. We have time. Okay. There's time. So what we want to do is Tehát give amit you most szeretnénk megtenni a folytatásban, a plan for what you can do in your diet egy tervet bemutatni önöknek, hogy mit tehetünk az étrendünket to illetően. fight against or prevent these allergic reactions. Hogy ezeket az allergiás tüneteket legyőzzük, vagy megelőzzük. And so we already have one thing that we know. Tehát most már egy dolgot tudunk. A first try at getting rid of allergic reactions should be to cut out all dairy. Az első próbálkozásunknál tehát azt kéne tennünk, hogy az összes tejterméket hagyjuk el. Now, is dairy only in cheese and A yogurt? tejtermék csak a Milk. vagy tejfehérje csak a
sajtban van, meg a joghurtban. Remember what we said about how small the amount can be to be Emlékezzünk arra, causing amit this reaction. elmondtunk, hogy milyen pici mennyiség elég ahhoz, hogy az allergiás reakció kiváltódjon. If you look at baked goods in stores, Ha megnézzük például a különböző péksüteményeket egy boltban, and you check cookies and other sweet vagy things, különböző kekszeket, édességeket megnézzük. is there ever any milk product in those? Ezekben található esetleg tejtermék? Oh, often. Nagyon gyakran. Yes. And so you really have to make your own things from scratch or be very sure about the ingredients of what you're Tehát getting. itt nagyon-nagyon biztosaknak kell lennünk, hogy mik az összetevők egy ételnél, meg kell győződnünk. One thing that allergies forces you to do Az allergiák egy dologra mindig rákényszerítenek bennünket. is to read all the ingredients in the list. Olvassuk el az összetevőknek az teljes listáját. We really should have been doing that all along. Ezt nem is tudjuk magunktól megtenni. But if we're talking about allergies, you have to. And if you don't, Sorry, what did you say? but if you're dealing with allergies and aren't careful about ingredients, you can't treat them. You can't. Tehát, hogyha nem vagyunk ebbe elég körültekintőek, alaposak, akkor nem fogjuk az allergiánkat tudni kezelni. By the way, in this sensitivity of the Ehhez immune kapcsolódva system, még, ugye az immunrendszernek ez az érzékenysége. I want to tell you of one thing that I read. Ezzel kapcsolatban szeretnék valamit mondani, amit én is This olvastam. one person, a young woman, Volt egy fiatal hölgy, had an allergy to crab meat. ő allergiás volt a rákból készült ételekre. And she went with friends and family to a restaurant. És a barátaival, meg családtagjával elment egy étterembe. And when she went into the restaurant, És akkor belépett az étterembe, she started reacting badly. elkezdődtek nála reakciók. More than just the sneezing. She Itt nem csak started annyi volt, tightening up her airways. hogy tüsszögött, hanem a légutak kezdtek összeszűkülni. Now, this type would have been the IgE type. Ugye ez az IgE típus volt. They were able to find out that there was crab meat being eaten by És people hát in the kiderült, restaurant. hogy abban az étteremben de rákból készült ételeket. Just think about that. Within a few seconds of entering the place, Képzeljük ezt el, hogy belép egy helységbe. there was enough of the molecules of that crab meat getting into the air. Elegendő molekula And volt causing the jelen reaction. a levegőben, hogy ezt a reakciót kiváltsa nála. And so, if we're going to eliminate something because we Tehát, think ha it's valamit causing ki this akarunk sensitization, mivel ugye ezt a fajta immunrendszernek ezt a túlérzékenységét okozzák, we have to be extremely strict. akkor rendkívül szigorúaknak kell lenni. Now, this would be one time when most people would say you're being extremist. Yes, in this case you have to Tehát be extremist. ilyenkor azt lehet mondani, hogy itt szinte szélsőségesnek kell lenni. If you're going to try and see if you can get on, do better with eliminating the food, then it must be an extremely strict elimination. Tehát egy nagyon szigorú kizárásról van szükség, hogy kizárjuk ezeket az étel összetevőket az étrendünkből. Here we might as well add, even though it's not so common, reaction to some shellfish and crabs and so on is bad enough. We should put that on the forbidden list. És ugye erre a listára még fel kell írnunk a különböző rákból készült vagy tengeri élőlényekből készült ételeket is. Another food that often causes allergies Egy másik ételtípus, ami szintén gyakran okoz allergiát, is chocolate. ez a csokoládé. Now, most chocolate that's sold, A legtöbb csokoládé, ami kapható, you look at the ingredients, it'll have milk in it. megnézzük az összetevőknek a listáját, és van bennük tej. In English, they often say milk chocolate. Ugye gyakran tejcsokoládéról beszélünk. But the allergy to chocolate is even aside from the milk that's in it. De a csokoládé iránti allergia, ez nem mindig a tejjel kapcsolatos. It often, aside from the milk, it often causes headaches, migraine headaches in people. És így gyakran fejfájás jelenik meg. And the reason for that
és ennek az oka is the way chocolate is produced. pedig abból fakad, hogy hogyan készítik a csokoládét. Chocolate is produced from a tree, a cacao tree in the tropical regions of the world. Ugye a csokoládét ugye a kakaófának a gyümölcséből készítik. And so when the chocolate, the cacao plant, when it's ready for harvest, they'll cut off the not the buds, the fruit, the cacao bean. They'll cut it off, and it'll fall to the ground. Ugye amikor a betakarításnak az ideje jön, akkor ugye levágják azokat a gyümölcsöket, leteszik a földre. And this stays on the ground usually for more than a day, maybe 2-3 days. És ezek a gyümölcsök a földön maradnak legalább egy napig. And it may be part of the whole thing of sort of curing or preparing the chocolate. És ez is része a csokoládé készítés folyamatának. Tropical heat makes it more easy to handle, or picit tehát így megerjesztik ezeket. But what happens is, ugye a hőség is ott van. During that time it's on the ground, many insects go through it. És ez idő alatt ugye nagyon sok rovar száll rá ezekre a gyümölcsökre. And then when they finally get it up and grind it all, és amikor végül ezeket összegyűjtik és le is darálják, there are many insect parts in the chocolate. Nagyon sok rovar maradvány kerül bele a csokoládéba. In US, the government says there is a maximum amount of insect parts that are allowed. Erre egy határértéket is szabnak, hogy mennyi rovar maradvány lehet benne a csokoládéban. If I'm remembering correctly, something like 200 insect parts per cubic milliliter. Ugye ha jól emlékszem, hogy 200 rovar darabka lehet egy köbmilliméternyi csokoládéban. And the reaction, the allergic reaction that people get is often to those insect parts. És az az allergiás reakció megjelenik a csokoládéra, ez pontosan a rovar maradványok miatt van. So you don't need to have the 200 or whatever it is parts of insects to get the reaction. Nem is kell ahhoz 200 rovar darabka, hogy ez a reakció megjelenjen. So, we've talked about the shellfish, we've talked about chocolate, we've talked about milk products. Tengerélő, puha testűekről, a tejről, most a kakaóról is, vagy a csokoládéról. There is less reaction to meat. A hús az kevesebb reakciót vált ki. But quite a few people have a reaction to fish. Nagyon sok embernél van a reakció a halra. And quite a few have a reaction to eggs. És nagyon sok embernél allergiás reakciót vált ki a tojás. Well, the kinds of things I've been describing to you are the very things that you eliminate if you eat a plant-based diet. És pontosan ezeket az ételeket szoktuk kiiktatni, amikor növényi étrendet követünk. And that's the first step. És ez lehet az első lépés. For a person to try if they're having allergies is go on a total plant-based diet, amikor a vegan valaki, diet. Ugye, valakinek allergiája van, és szeretne ezektől megszabadulni, ez az első lépés, hogy ezt tegye meg. Térjen át egy ilyen növény alapú étrendre. When a person stops a food that is causing an allergy, amikor abba hagyjuk egy ételnek a fogyasztását, ami allergiát okoz, the reaction doesn't disappear immediately. Az allergiás tünet nem megy el azonnal. Especially the slow reactions. Ez különösen igaz a lassú reakciókra. It may take 2 weeks. Néha 2 hétbe is beletelik. But in some cases up to 6 weeks. Bizonyos esetekben pedig akár 6 hét is lehet ennek az időtartama. For the symptoms to all clear up after the person has stopped eating the exposure. Teljesen megszűnjenek. So, if you have a person go on a vegan diet, hát ha valaki áttér a vegán étrendre, tehát a növényi étrendre, see how the person does for the first month and a half.
akkor utána figyeljük meg azt, hogy a következő 1 hónapban, másfél hónapban hogyan alakul az állapot. A good number of people are going to start feeling better. Az emberek egy jó része kezdi jobban érezni magát ezután. And there are other reasons to eliminate those foods aside from them causing allergies. Más okok is vannak, amiért érdemes ezeket az ételeket elkerülni az allergiáktól eltekintve. I think you all know about cholesterol that's in Gondolom meat. mindenki hallott már koleszterinről. It's in meat and it's in dairy products. Ugye az ott van a húsban, ott van a tejtermékekben So if you is. eliminate those, Ezeket kiiktatjuk, you're no longer filling your arteries with cholesterol and blocking blood flow. artériánkat nem dugítjuk el koleszterinnel. So for the person to have a good trial of this, they need to go 6 weeks. Hát ha valaki ezt szeretné végigcsinálni egy ilyen kísérletként, legalább 6 hétig el kell mennie. And if they feel better, great, they should És ha continue jobban érzi magát, with that vegan diet. folytathatja tovább ezt az étrendet. If they don't feel better, Hogyha nem érzi jobban magát, then they may be allergic to some plant foods. meg lehet, hogy valamilyen növényi összetevőre allergiás. And so that's a whole second step that's a little Ez more tehát egy complicated. második lépés már. And one would have to eliminate some foods from plants from their Ilyenkor diet. tehát bizonyos növényi összetevőket is el kell hagyni az étrendből. And again, go 6 weeks and see if they feel better. És megint csak kell adni 6 hetet, hogy lássuk, hogy jobban We érzi won't get magát. into more detail now on that. Ebben nem fogok itt részletesen belemenni, ebbe a második lépésbe. But those of you that are interested in knowing what plants most commonly cause allergies, De akiket esetleg érdekel az, hogy melyek azok a növényi összetevők, amik gyakran okoznak allergiát, you can find out more. We even have, there are erről sheets többet is that list those megtudhatnak, foods. vannak listáink, ahol ezek le vannak írva. But I don't know if there are any questions up to this point. Nem tudom, hogy esetleg van-e kérdés ezen a ponton, még bárkinek. No, everything's clear or so unclear that there are no questions. It's so. Vagy minden nagyon világos, vagy annyira nem világos, hogy nincs kérdés. Különbség a tejallergia és az intolerancia. What is the difference between allergy to milk and intolerance? And intolerance, yeah, very good question. Ez nagyon jó kérdés. Some of the reactions to foods are not because of the allergic system. They're not because of this immune reaction. Néha ugye what was it again? They're not because of the immune reaction. What was it? Okay, some reactions to Tehát foods. néha ezek a reakciók nem az allergia miatt jelennek. In the population of the world, Hogyha a világ lakosságát nézzük, probably well over 50% of adults do not want to drink cow's milk because they can't digest the sugar. Föld lakosságának több mint 50%-a nem iszik tejet, mert hogy nem is bírná meg. Babies have the enzyme to digest the sugar called lactose. Ugye a kisbabáknak megvan az az enzim a testükben, ami a laktózt képes elbontani, de nagyon sok fölnőttnek ez már nincs. And the person will get diarrhea and digestive troubles. Ilyenkor emésztési problémák jelennek. And they discover that. It's not an allergic reaction. It's Ez a nem egy different. allergiás reakció. But they will usually just not drink cow's milk. De akik ezt tudják, hogy ez van nekik, egyszerűen nem isznak többet. Some adults of Vannak Northern olyan European origin, Általában európai people with származásúak, very light skin, have akiknek világos a bőrük. are like the babies. They still keep on making the enzyme that Ők olyanok, digests mint a the milk. kisbabák, hogy ők a testükben megmarad ez az enzim. So that's an intolerance. That's not ez egy really an intolerancia. allergic reaction. Nem allergiás reakció. And there are other ones. Sometimes a reaction to wheat is an Vannak más intolerance. ilyen reakciók is, például lisztre, liszt reakciók, lisztérzékenység. And if you do a trial of diets, you don't have to És worry ilyenkor, about amikor az étrenddel próbálkozunk, you don't have to worry about whether the reaction is really an allergic one nem or kell if it's annyira another aggódnunk kind of amiatt, hogy intolerance. ez most
allergiás reakció, vagy egy ilyen intolerancia. You try the diet that eliminates those foods. Hanem egyszerűen elhagyjuk ezeket az ételeket. If the vegan diet did that, hogyha a vegán étrend, we advise continuing the vegan diet, even if you're not allergic to all the animal products that you eliminated. You might not be allergic to meat, but you're better off without it. Azt szoktuk javasolni, hogy akkor is folytassuk az allergiát, hogyha nem vagyunk, nincs allergiánk a húsra, de mégiscsak jobban járunk, hogyha nem eszünk húst. But let's say you took that second step and you eliminate nuts, all the seeds from your diet, because they might cause allergic reactions. Hát tegyük fel, hogy már a második lépésnél tartunk, és mondjuk a mogyoróféléket is el kellett hagynunk az étrendből. And secondly, you eliminate gluten. És a második lépésként még elhagyjuk a glutén tartalmú ételeket is. And quite often the gluten reaction is not an allergic one, it's an intolerance. Nagyon gyakran a glutén reakció az nem allergia, hanem az is egy intolerancia. You don't even have to worry about that issue. You just eliminate the wheat products. Ilyenkor elhagyjuk and the nuts. Ezeket a gluténtartalmú ételeket, I shouldn't say just wheat. Mogyoróféléket, dióféléket. The foods that have the grains that have gluten are not just wheat. There's also rye and barley and és wheat. ugye a gluténtartalmú gabonákat nézzük, ugye itt nem csak a búzáról van szó, hanem a rozsról, az árpáról is. And you eat that diet and see if you feel better in 6 weeks. És ilyen étrendet követünk, tehát nincs benne se mogyoróféle, se gabonaféle, és nézzük, hogy alakul az állapotunk. And it doesn't matter whether it was an intolerance or a full allergy. Nem számít annyira, hogy ez most allergia vagy intolerancia. You then can try putting back in some of those items. És egy idő után ezeket az étel összetevőket visszahozhatjuk az étrendbe. And you see if you get a reaction to one of those foods. Látjuk, hogy jön-e a reakció. If you get a reaction, then you eliminate that long term. Akkor azt tudjuk már, hogy ezt az ételösszetevőt hosszú távon, életünk végig el kell hagyni. If you don't get a reaction within a day or two, so this should be for 6 weeks. You should try the diet with the elimination for ezt a fajta, tehát ezt eliminációs étrendnek hívjuk, for 6 weeks. 6 hónapig kell. 6 hétig, bocsánat. 6 hétig kell folytatni. But then when you start introducing foods back in, tehát ez az étrend lement a 6 hete, and you see a reaction, kezdjük visszahozni az that one you have to eliminate for months and months. A reakciókat, és hogyha megjelenik, akkor azt at az least ételt 6 months. El kell hagynunk legalább 6 hónapra. Sometimes, if it's an immune reaction, sometimes the immune system calms down and és ha ez egy immunreakció volt, az immunrendszer is ennyi idő alatt megnyugszik. 6 hónapról van szó már. Okay. Good question. Ez nagyon jó kérdésfelvetés volt. Okay, well Van-e még kérdés bárkinél? You might in the végeztek bármilyenféle allergiátesztetet az életmódközpontban, vagy ajánlott ilyen lapot csinálni, így sokkal? Or do you do any lab test at the lifestyle center for allergies? We don't do the lab testing, and there are 2 reasons why. Mi nem csinálunk laborvizsgálatokat 2 okból sem. One is the testing is rather expensive. Mert ez a teszt azért elég drága. You know, I don't know if there is any worthwhile testing that would be less than, let me see, how much would $300 be? About 100,000 forint. Tehát nincs olyan teszt, amit érdemes lenne csinálni ilyen, hát mennyi lenne, ilyen közel 300 euró alatt, vagy 250 euró körül. So it's not cheap to do the lab tests from good labs. Legalábbis ami jó laborvizsgálatokat. And the second problem is a második probléma ezzel, the results are not terribly reliable, even in the best labs. Nem borzasztóan megbízhatóak. And so it really is better to do your own testing ezért legjobb, by hogyha mi trying the magunkat diets.
It's just much longer process. Like you test one by one. I'm saying that's a much longer process to test the Yes, it is. one by one. That's true. That's true. It's Hát ez ugye hosszabb ideig tart így, nyilván, ugye az a mondja a kérdező. it's a long process. You're right Egy about hosszú that. folyamat. If there would be If complex tests, yeah, yeah. I don't know. Van I- esetleg egy ilyen komplex teszt? Yeah, the tests that I've used in the United States, there Az a can be teszt, amit én az USA-ban használtam, more than 80 foods that they'll check in one test. ott 80 féle ételre vizsgálták meg a vér mintát, Like I said, the cost is plenty. és hát a költség az ugye magas volt. Sorry for interrupting, just a thing. So that test Uh-huh. for 80 elements, Yeah. for example, it's only for food testing. Yeah, they have Csak testing for ételeket vizsgál. pollen too. Nem, ebben benne van a virágpor is, But the one of real interest is the food testing. de ami igazából érdekel bennünket, azok az ételek nyilván. And so you really do want to check all foods because a person can be allergic to almost Ilyenkor any food. mindenfajta ételt ugye meg kell nézni, hisz The one that I'm thinking of that we used from time to time had 88 foods that they az a tested. teszt, amit használtuk, az a 88 ételfajta volt. Now, if you get a result from a test like that, És hogyha megjön az eredménye mondjuk egy ilyen tesztvizsgálatnak, then you can immediately just eliminate those foods. akkor azokat az ételeket azonnal elhagyhatjuk, ahol allergiát jeleztek. Whereas if you do what I'm saying, Hogyha azt követjük, amit én mondtam, you eliminate a whole class of foods, ugye ez arról szól, hogy az ételeknek egy nagy csoportját hagyjuk el, but quite a lot of those might not be causing the allergy. de ezek közül lehet, hogy egyesek nem okoznak allergiát, But the first step of making the vegan diet de az első lépés ugye, hogy a vegán étrendre tértünk rá. I don't recommend a person start reintroducing any of those other foods because you're better off without them. És itt nem is ajánlom azt, hogy hát hozza vissza ezt vagy azt az élelmiszert, tejterméket vagy többit, mert hogy amúgy is jobban lesz ezek nélkül. But if there is still evidence of a reaction to De ha még some mindig van arra plant bizonyíték, foods, hogy van valamilyen allergiás reakció, valamilyen növény összetevőre is, one could do what you're suggesting, do a lab test akkor meg lehet ezt a labort csinálni, and ahogy see ide how well javasolta the is. results. És akkor lássuk annak Go. az eredményét. Van egy könyvünk is az allergiákról, egyébként ezt ide hozta Laci, hogy megmutassam. Tóth Gábor, Kiút az allergiákból, és hát ő is bemutatja ezt a témát részletesen ebben a könyvben, ezt hogy ajánlom a figyelmünkbe. That's by Gábor Tóth book. There's a number of details, but we won't get into Ez itt még sok all of it. részlet This van, is sort of a de general nem tudunk picture. belemenni mindegy. Ez ugye nagyjából az általános képet adtuk meg ezzel. It's interesting that if you let enough time go by, even with Érdekes allergic, még az, hogy ha elég időt adunk magunknak, even with foods that the person is allergic to, akkor még azok az ételek is, amikre allergiásak vagyunk, if you let many months go by, at least 6, and better yet a year, legalább 6 hónapról beszélünk, vagy még jobb, ha egy év telik el ezek nélkül. it looks like the immune system quits making the Úgy tűnik, hogy az immunoglobulin, immunrendszerünk abba hagyja ezeknek a immunoglobulinoknak that a gyártását, immunoglobulin that goes against that ami food. arra az that ételre it's not seeing konkrétan anymore. okozná reakciót. And so then the person can try the food És again. ennyi idő után ez a személy ezt az And they might ételt have no reaction. újból Wonderful. megpróbálhatja fogyasztani. Keep in mind, these immunoglobulins, Tehát azt tartsuk szem előtt, there's hogy ezek not az just one or immunoglobulinok, two, but even of this class, IgG, there can be dozens of different immunoglobulins for each specific food that the person is ezek tehát, reacting to. ezeken belül különböző típusok vannak, minden egyes ételfajtára nézve. Az IgG-n belül is vannak még. So it's a complicated system. Tehát ez egy nagyon bonyolult rendszer.
tudom a statisztikák alapján a gyerekek, a most születő gyerekek, vagy az I heard that the children that are born today, in the upcoming generation, that there are more and more allergic problems. Van ennek köze az életmódhoz, hogy egyre Is it related to lifestyle? főleg a gyerekek körében, vagy a kisgyerekek? That even among the children we see more and more allergies. Yes, no, that's very definitely true. I read Mindenképpen that. így van, én is olvastam erről. And I don't want to say that I don't want to say that I know all the answers to that question. De azért azt nem mondhatom, hogy én tudom a választ minden kérdésre. It's a big issue. There's lots of research on that. De ez egy nagy kérdés, és itt sok kutatást is végeznek ezzel kapcsolatban, sokféle kutatást. But let me enter into what is kind of a related issue, and that is foods that irritate the digestive system. És ugye ez egy kicsit más téma, de kapcsolatban áll ezzel, hogy vannak ételek, amik irritálják az emésztőrendszert. You know, we didn't really, up till now, in all of this explanation, we really haven't explained why does the allergy start in the first place. Ugye most itt az előadásban ezt nem magyaráztuk meg, hogy egyáltalán az allergiák miért is alakulnak ki. Why does it start even in babies, in little children? Vagy akár a kisbabáknál miért jelenik meg, miért indul el az allergia? Now, in babies, their immune system is not quite ready to handle everything, and their digestive system. Az immunrendszere még azért nem kész arra, hogy mindenfajta külső dologgal szembenézzen. And even more important, their digestive system isn't mature enough to handle a lot of different kinds of foods. És az emésztőrendszerük sem érett még arra, hogy mindenfajta étellel megbirkózzon. And there are certain foods that will irritate the stomach wall, the intestinal wall. Élelmiszerek, amik irritálják a emésztőrendszernek ugye a belső falát. And if you irritate and inflame the wall, és ha folyamatosan irritáljuk az emésztőrendszerünket, then the particles of food gyulladást idézünk elő, can get through the wall into the bloodstream, akkor ezek bizonyos anyagok bejuthatnak a vérállamba. and cause a reaction. És ezek reakciót fognak okozni. So, I'll tell you what some of the foods are that, whether it's in children or in adults, irritate the digestive Ezeket az system. ételeket is jó, ha tudjuk, ugye, amik akár gyermekeknél, akár felnőtteknél irritálják az emésztőrendszert. One of those is vinegar. Ezek közül az egyik az ecet. People think of vinegar as okay. Sokan úgy gondolják, hogy hát ez teljesen rendben van, hogy ecetet fogyasztunk. From the time I was young, Mikor én fiatal voltam, my parents and other people in our church group talked about vinegar being a problem. A barátaink, ugye abban a gyülekezetben, közösségben, ahol jártunk, beszéltek már az ecetnek a veszélyeiről. But I saw some literature that said, oh, vinegar is really good. Olvastam olyan irodalmat is, ahol azt mondták, hogy ez egy nagyon jó élelmiszer. And then I started reading the literature on inflammation of the stomach. És aztán olvastam egy könyvet, vagy egy kutatást a gyomornak a gyulladásáról. They did experiments with animals. Végeztek egy állatkísérletet. Using vinegar to spray on the stomach wall. Itt azt tették, hogy ezeknek az állatoknak a gyomrába ecetet fecskendeztek be. To cause inflammation, to experiment with gyulladást okozzanak a kísérletben, ugye ez volt a cél, hogy kiváltsák. And then my eyes were opened. És ekkor kinyílt az észre. What I had heard years before was really true. Hogy amit én hallottam évekkel előtt, az tényleg igaz volt. So vinegar is one of those things, and I'll name a few of these irritants. Az egyik, még nevezzünk meg néhányat. That are causes of this whole thing of reaction of the immune system. Tehát ami ezt az egész reakciót kiváltja, ezek leading to allergies, food allergies. So vinegar, allergiához vezetnek ezek az anyagok. Black pepper. Következő a fekete bors. You know, the pepper that's used
along with salt to season Ja, foods. hát ezt sóval együtt szokták ugye kitenni az asztalra. Another one is mustard. Következő a mustár. And one item, not a solid food, but that is quite damaging to the stomach and Egy másik intestinal anyag, wall, ami szintén károsító lakhat a gyomorra nézve, is alcohol. az alkohol. Ugye ez nem élelmiszer. And this is totally aside from the effect on our nervous system. És ugye ez egy teljesen más jellegű probléma, úgy ugye, hogy ez az agyunkra nézve is károsító. Alcohol is fine on the skin Az alkoholt a bőrünkre tehetjük, because on teljesen our rendben skin van, you've got a layer of dead cells. mert a bőrünkön ugye található egy sejtréteg, ami hát holt sejtekből áll, But as soon as alcohol touches live cells, it kills them. de amikor az alkohol élő sejtekkel kerül kapcsolatba, azonnal megöli őket. So here on the outside you can prepare skin for an injection. Tehát arra jó, hogy egy injekcióra előkészítsük azt a When you put it on bőrterületet, the inside, it's killing the stomach de ha cells. belsőleg használjuk az alkoholt, akkor So, elpusztítja a so gyomor perhaps even sejteket. more than the irritants I mentioned, you're leading to allergies. Tehát ez még inkább ehhez a problémához vezet. So when I say a vegan diet, Amikor azt mondjuk, hogy vegán étrend, I would put those added restrictions. akkor ezt még kiegészíteném ezzel a megszorítással, hogy ezeket hagyjuk ki az étrendből. Avoid drinks that are irritating, whether alcohol or caffeine, Akár alkoholt, vagy kávét, and hagyjuk el. those things that we mentioned, És vinegar amiket and other things that említettem, irritate ezeket is the érdemes elhagyni, system. mert ezek irritálják, tehát károsítják a gyomornak a That's not nyálkahelyét. going to get eliminated right away, the allergies that are already there. Ez nem azt jelenti, hogy a meglévő allergiák azonnal eltűnnek, ha elhagyjuk ezeket az anyagokat, But it will stop further allergies from developing. de arra lehet, hogy jó, hogy a további allergiák kialakulását megakadályozzuk. So in children, which was the question, Tehát most a gyerekekre visszatérve, és ez volt a of kérdés, course this should be applied even more strictly akkor náluk ezt még szigorúbban kell because alkalmazni. their stomach is, it's cells that are young, it's Mivel az ő new digestive gyomorsejtjeik system. még fiatalok. And another thing, mother's milk is very gentle for the És a babies. másik dolog, If hogy we're a talking about anyatej infants. az nagyon gyengéden hat a gyomor, illetve az emésztőrendszerre. One shouldn't rush in presenting new foods to Nem the kéne baby. sietni azzal, hogy új fajta vagy új más ételeket is rögtön bevezessünk egy kisbabánál. It's actually another big topic, and we won't get Persze into egy all the másik nagy details téma, of és it, most nem mehetünk but be a részletekbe. it's curious. They found that farm children Azt találták egyébként, hogy a farmokon felnövő gyerekek have less allergy problems than city children. náluk kevesebb allergiás probléma jelenik meg, mint a városi gyerekeknél. And that would take a while to get into that, but Ez egy időt igényel, hogy ezt kifejtsük, hogy miért. you don't want to overprotect the person. Hogy nem jó az, ha túlságosan megvédjük a gyerekeket mindenféle külső The hatástól. person, once they're children that are more mature, 10, 12 years Amikor old, gyermek eléri a 10-11 néhány éves kor, then their immune system needs some stimulation. akkor az immunrendszernek szüksége van valamiféle serkentésre. And it looks like on a farm, És úgy tűnik, hogy with the animals and so on, farmokon, you get a tehát bit of kint, stimulation of the immune system, városon kívül, ott több stimuláció but it does them good. és ez jót tesz nekik. But what we said about diet still holds. De az, amit az étrendről mondtunk, az továbbra is You're better érvényes. off without those things that irritate the digestive Tehát system. vigyázzunk, arra kerüljük el azokat az élelmiszereket, amik irritálnak bennünket. Okay, maybe that's Hát all the köszönjük questions. szépen, talán ennyi elég.